A Ferencváros kupa főpróbát tartott a szerdai Ajax elleni találkozó előtt a győriekkel szemben. Bár a győriekkel, ezt már tudják a Ferencváros házatáján, illik vigyázni, hiszen tavaly a vendégek az Üllői úton győzni tudtak. Mirjúca indul, mert mehet teljesen egyedül. Mokénak egy jó labda, Hámori. El is lövi, alig megy fölé. Gyönyörű győri akció volt. Szép futball. Kopunovics, Fatusi felé az indítás. Fatusi! Gól! Nem. Bocsánat. Nyilas, Lisztes. Kopunovics. Kecskés van ott mögötte. Kuznyecov is jött. Kopunovics két ember között. Kuznyecov visszaszerzi. Kuznyecov a 16-oson belül már. Aztán csak elveszti. 22. perc. Fatusi mehet. Vince Ottónak teszi ki bal oldalra. Nagyon szép labda. Aztán Fatusi megy is be középre. Vince Ottó lő mellé. Kuznyecov. Na most mit lehet csinálni? Eddig jó. Még mindig jó. Kopunovics. Vince. 29. perc. Győri szöglet. Jagodics is előre verekszi magát. És Hámori csúsztatta mellé. Kuznyecov mehet, 34. perc. Kopunovics. 20 méterről. Vince Ottó, Fatusi helyzet. Ujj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 
perc, Nyilas nagyon szép csel, Kapunovics van bent, és aztán Lisztes, ezt is ki lehetett hagyni. Egy indítás Hámori fele, a 39. perc, Telek mellett elhozza, Hajdú kiüti. Nyilas vette át, Kapunovics a 16-oson belül, Kapunovics, és mögötte nem jön senki, Fatusi, 7. perc, mellé. Nyilas volt, aki mellé rúgta. Kecskés bedobásánál Kuznecov most a labdával. Fatusi a 11-es pont környékén, egy sarkazás, Kapunovics. Kecskés. Fatusinak még jó lehet. Kap egy iszonyatosan nagyot Radicstól, akinek van egy sárgája, még egy következik, és ezután már csak kiállítás lehet. 10 emberre fogyatkozik a Rába a 24. percben a második félidőben. Vince Otto megy a labdára, meg is szerzi. Szűcs emeli befelé középre, Fatusi is ugrik, és Kapunovics is ugrott. Nyilas hozza a labdát, miközben Fatusi újra lenne a földön. Vince van kint a jobb oldalon. Egy ügyes csel, beközépre, Kuntics, gól! Kuntics, Kapunovics, bocsánat. Hosszú Ferencvárosi támadássorozat, Vince Otto jól adja be, és Kapunovics most megtalálja a hosszú sarkot. 1-0-ra vezet a Ferencváros a 27. percben. A 93. perc már. Nyilas is indul, Kuntics van ott kinn a jobb oldalon, és gól! A 93. percben itt a második gól. Kuntics ügyesen lövi el a hosszú sarokba. A második fordulóban kapott ki utoljára a BVSC, azóta nagyon magabiztosan menetelnek.